Január elején bemutattunk egy ráfutásos balesetet, amelyben a vétlen 90 éves sofőr egy 35 éves gyönyörű állapotú Ladában ült, amivel belehajtott egy személyautó. Szerencsére senki sem sérült meg, de sokan gondolták úgy, hogy ez volt a Lada utolsó útja. Nos, nem így történt. De mielőtt erre rátérnénk, mutatunk egy rejtett utalást egy pár nappal ezelőtt feltöltött videónkba. A lényeg az őszvak, de többen is kiszúrták a Ladát. Azt a Ladát. Nem egészen 4 hónappal a baleset után ugyanis elkészült a jármű. A 91. életévét betöltő tulajdonosa érzékenyülve csókolta meg a tetejét, amikor a fia megállt vele a ház előtt. De mi történt az elmúlt hónapokban? Az idős férfi nem törődött bele abba, hogy így érjen véget szeretett járműve, ezért levelet írt a Junica biztosítónak. Kifejtette többek között, hogy 35 évig vigyázott az autóra, és életkora miatt már nem tudna megszokni egy másik járművet. Arra is hivatkozott, hogy ha valaki kárt okoz, akkor azt a kárt meg kell téríteni. Talán ő maga is meglepődött, amikor megérkezett a válasz. Küldjenek be egy részletes árajánlatot a javításról. Beküldték, a biztosító pedig rábólintott. Az árajánlatot adó Dozmati autójavító cég 25 éve javít és újít fel oldtimereket, veteránokat. A Ladán végzett munkálatokat részletesen dokumentálták, és májusban el is készült az autó. A Ladával megcélozzák az oldtimer minősítést, mivel minden gyári eredeti rajta, így a ma már nagyon ritka ás rendszámot OT-s válthatja. Azaz egészen pontosan nem minden gyári a Ladán, hiszen van rajta tetőablak. Ezt a Shell-nél vásárolta a tulajdonosa, majd beépítette. Ahogyan a 80-as években ezt sokan mások is megtették. De hogyan maradhatott meg egy Lada 35 éven keresztül ilyen remek állapotban? Sok kis praktika kellett hozzá. Például egy maszek doblemez, vagy az, hogy minden nap letisztította a tulajdonos, mielőtt bejárt vele a garázsba. Ha esett az eső, akkor a gazdája sokszor inkább kerékpárral közlekedett. A belső részt is rendszeresen takarította, az üléseket pedig az akkori Jugoszlávia moraszombati piacán beszerzett báránybőrök védték. Ezekből még mindig van több garnitúra. Az elmúlt hónapokban több minden történt, és a Lada 91 éves tulajdonosa önszántából úgy döntött, hogy leteszi a sluszkulcsot és nem vezet többé. Döntését a családja is támogatta. Fiától azonban megtudtuk, hogy nem szeretnék, ha az utolsó vezetési emlék egy baleset lenne, ezért családi kirándulást terveznek egy hozzátartozó sírjához. A várost elhagyva a fiú átadja édesapjának a kormányt, aki utoljára még a gázra lépett szeretett autójában. Jár a munkába, az nagy valószínűséggel akár lehet a vírusnak az egyik áldozata is. Bár a járvány idején alkalmazott távoktatás